A Petőfi város és Felső-Széktó valóban egy otthon, ezért meg is tesz mindent a Rönk és annak elnöke, Kósa József. Ezekkel az elismerő szavakkal köszöntötte a pályázati eredményhirdetést Szemerényné Pataki Klaudia. Az alpolgármester asszony megítélése szerint a pályamunkák sok apró ötlettel szolgálnak, kifejezik a városrészhez való kötődést és mind a közösség iránti igényt hangsúlyozza. A térség múltjáról Garda László, a Kálmán Lajos AMK igazgatója, valamint az SOS Gyermekfalu korábbi vezetője, Tóth Csaba beszélt. A teljes évadra szóló színházbérletet, mint különdíjat Stefanót Györfi Dániel és Tamási Anna kapta, a fürdőbe szóló egynapos családi belépőt pedig Együtt Krisztina és Együtt Roland. A részönkormányzat 20, 30 és 50 ezer forintos fődíjait Illés Nikolett Napsugár, Kovács Emese, valamint Schwab Kovács Vivien Bianca vehette át dr. Zombor Gábor polgármestertől, aki elmondta, fontos a fiatalok véleménye, és reméli, hogy lesz folytatása a kezdeményezésnek. Születtek ötletek Felső-Széktó fejlesztésére, és lett egy javaslat a decemberi ünnepre. Petőfi város karácsonyfája a Vásárhelyi iskola udvarán álljon.